zenekart kellett összeállítanunk, mert ilyen nagy mennyiségben soha nem játszunk könnyű zenét, mondván, hogy végül is komoly zenét tanulunk itt az egyetemen. Hát mindenféle kottát, amit értünk, fölkutattunk, és úgy tudtuk összehozni ezt a műsort belőle. Olyan helyen vagyunk most, ami szerintem komoly zenét soha az életben nem hallott, és azok az emberek, akik ide járnak általában az Univlunchba, sajnos az 50 méterre található Kodály Központot nem nagyon látogatják, ezért mondottam, hogy hát hegy nem megy Mohamedhez, Mohamed megy a hegy alapon, behozom ide őket, és eddig úgy látom, hogy eléggé vevő a közönség a művészeti karra és egyáltalán a kultúrára. Koncerteztetek már korábban Pécset? Konkrétan Pécset még nem koncerteztük, úgyhogy ez egy újdonság volt, és nagyon örülünk neki. Szerintetek mi az oka annak, hogy az egyetemisták körében még mindig töretlen a népszerűségetek? Lényegében az, aki rájön arra, hogy ez nem egy az egyben kell venni, hogy nem egy feltörekvő falusi zenekar szeretne valami nagyot mondani, hanem ez ilyen stílusparódia, mi is, hogy látjuk a világot, a zenét, amit hallunk és látunk, annak egy bizonyos paródiája. És hát biztos, hogy vannak ilyen rokon lelkek, akik ugyanígy gondolják, hogy el kell választani azt, ami értékes az értéktelentől. És mi így próbálunk az értéktelenségnek úgymond szobrot állítani, hogy mindenki bálványozza és szeresse, és jön rá, hogy ez rossz. Remélem, akik itt voltak mindhárom nap, ők is nagyon jölezték magukat. A visszajelzések eddig pozitívak voltak, de én úgy gondolom, hogy aki eljött, az biztosan nagyon jól érezte magát, és megtalálta a saját ízléséhez illő dolgokat.